Hogy hogyan él túl a hőséget? Minél kevesebb ruha van rajtad, annál könnyebb, igaz? Hát akkor hogy lehet, hogy a beduinok nyakig beöltözve sétálnak a 45 fokos sivatagban, és mégsem főnek meg? Ez a legfurcsább az egészben, gyakran a ruha az, ami megment a hőségtől. Magyarországon mostanában nyár az olyan, mint hogyha valami trópusi szigeteken élnénk, csak tenger nélkül, pálmafák nélkül és koktél nélkül. A meteorológia idén is hasonló hőséget ígér, szóval a kérdés az, hogy hogyan éljük ezt túl, úgy, hogy a stílusunk is megmarad, és nem nézünk úgy, mint egy túlérett paradicsom a 4-es 6-os villamoson. Ebben a videóban megmutatom, hogy tényleg mit érdemes viselni a legnagyobb hőségben. Jöjjön egy kis kultúrtörténet, egy kis anyagismeret és rengeteg képes inspiráció, úgyhogy indítsuk be ezt a ventilátort, és kezdjük is el. Szóval az ember logikusan azt gondolná, hogy amikor hőség van, a megoldás az, hogy levetkőzünk. De ez nem egészen így működik, az emberi test az nem olyan, hogy minél kevesebb dolog van rajta, annál hűvösebb lesz. Általában az állatok is árnyékba vonulnak, valamilyen védelmet keresnek a nap elől, tehát nem feltétlenül az a megoldás, hogy pucéran kell a körúton sétálgatni. Amikor nagyon meleged van, a tested az egy izzadással, vagyis párologtatással próbálja lehűteni a testedet. Amikor nap éri a bőrödet, ez a párolgás gyakorlatilag lehetetlenné válik, hiszen a nap rögtön felszárítja ezeket a hűsítő nedvességcseppeket, és a bőröd gyakorlatilag teljesen átmelegszik, majd hogy nem úgy érzed, hogy megsülsz. És ilyenkor jön az az érzés, amikor ragadsz, meleged van, csurog rólad az izzadság, hiszen a tested folyamatosan próbálja termelni, hogy megmentsen téged a hőgutától, és már úgy érzed, hogy nincs hova hámoznod magad, már a bőrödet is lehúznád magadról, csak hogy kicsit hűvösebb legyen. Ilyenkor jön az, amit a sivatagi népek, akik tényleg az elképesztő hőségben élnek, már régóta tudnak, nem kevesebb ruha kell, hanem okosabb. Gondolj bele, hogy mit viselnek ezek a népek, akik tényleg elképesztően meleg környezetben élnek. A beduinok ugye a sivatag közepén hosszú kaftánokat, lebernyegeket, zárt nyakú fölsőket, mindenképpen hosszú ujjút, általában ugye fehér vagy világos színben, de sokszor előfordul az is akár, hogy feketében. A lényeg az, hogy a ruhájuk nem tapad a bőrükre, hanem gyakorlatilag lebeg a testük körül, ami egy légbuborékot képez a test körül, és ez a légbuborék képes megtartani a hűvös érzetet a ruha alatt. A fejükön kendő vagy turbán van, tehát a fejükön keresztül sem tud elpárologni a nedvesség, vagyis az izzadság, vagyis tudja hűteni a testet. Plusz megvéd a napszúrástól. Indiában ugyanúgy a nők és a férfiak is hosszújú lengerruhákat, tunikákat, bőnadrágokat, szárikat hordanak, amik könnyű, légáteresztő anyagból készülnek, ugyanúgy, mint a beduinoknál, és szintén kendőt a fejükön, tehát mindenképpen próbálják a testüket beborítani a ruházattal, és nem feltétlenül azért, mert hogy kulturálisan így kívánja a tradíció, hanem ez a tradíció úgy alakult ki, hogy gyakorlatilag a hőség ellen próbáltak védekezni. És mindeközben mi itt Európában kis tapadós poliészter pólóban, rövid nadrágban gyakorlatilag megsülünk. Szóval érdemes elgondolkodni, hogy ezek az ősi kultúrák vajon tényleg jogosan hordták-e ezeket a hosszú, lebegős ruhákat, hosszú ujjal, zárt nyakkal, vagy teljesen megőrültek? Nézzük, hogy miért működhet ez az ősi tradíció a tudományos tények által igazolva. Ezek alatt a hosszú, lazaszabású ruhadarabok alatt, ugye ezek légáteresztők, nagyon könnyen áramlik a levegő, és nem szorul be a hő alá. A világos színek visszaverik a napfényt, tehát kifejezetten hűsítő hatásúak. A természetes anyagok, a len, a pamut, a vászon, a muszlin, a viszkóz sokkal jobban vezetik a hőt, mint a mesterséges anyagok, mint a műszál. A hosszújú, bokáig érő ruhák nem melegebbek, sőt, megvédik a testet a nap sugaraitól, a nap hőjétől és természetesen a leégéstől.
Szóval ezt bátran mondhatjuk, hogy egy jól megválasztott, bőszabású len, pamut vagy vászon maxiruha sokkal jobban megvéd a 35 fokos hőségtől, mint mondjuk egy szűk trikó és egy rövid nadrág. Ilyen 35-40 fokos hőségben tényleg nagyon fontos, hogy átgondoljuk, hogy mit viselünk. És itt felmerül a másik kérdés, amitvel sokszor szembesülünk ebben a tényleg nagyon forró nyári szezonban, hogy tényleg őrültség feketét hordani nyáron, hiszen nagyon sokszor láthatjuk, hogy a beduinok, sivatagban élő törzsek tagjai nagyon sokszor tényleg tetőtől talpig feketébe burkolóznak. Ugye a suliba azt tanultuk, hogy a fekete szín elnyeli a hőt, tehát a fekete szín az nagyon hamar felmelegszik, sokkal hamarabb, mint a fehér vagy világosabb társai. Szóval akkor ezek szerint a beduinok őrültek? Hát nem őrültek, és nem szimplán vallási vagy kulturális szempontokból viselik a feketét, hanem tudnak valamit, amit mi nem. A tudomány szerint is a fekete valóban elnyeri a nap sugarait, de most jön a lényeg. Ha a ruha bőszabású, laza, lenge, nem tapad a bőrre, akkor az elnyelt hő az nem jut el a bőrig, a testedig, hanem a ruhának a külső felszínén marad. És a függőleges hőáramlás, ugye a meleg levegő fölfelé száll, gyakorlatilag elszívja ezt a meleget a tested körül. A 80-as években egy izraeli kutatócsoport kifejezetten vizsgálta ezt a jelenséget, és azt tapasztalták, hogy a fekete beduin ruha nem eredményezett nagyobb testhő emelkedést, mint a világosabb, mert a ruha alatt mozgó levegő kompenzálta a hőelnyelést. Ugye milyen érdekes? De hát ez nem azt jelenti, hogy mostantól aztán fekete ruhát kell hordanunk nyáron, abszolút nem. Hogy működhet a fekete nyáron? Csak akkor, hogyha bőszabású, egy maxi ruha, egy kaftán, egy ilyen oversized ing esetleg. Nagyon fontos, hogy csak és kizárólag természetes anyagból működik ez a metódus, tehát len, pamut, vászon esetleg, és nyilvánvalóan nagyon fontos, hogy ne tapadjon rád, hanem lebegjen körülötte, tehát ez a légbuborék képződés létre tudjon jönni. Szóval, hogyha ez mind megvan, akkor a fekete is lehet meglepően hűvös viselet. És ráadásul még elegáns is, úgyhogy fekete imádok, mint jó magam, ez az egyetlen módja, hogy tudunk viselni feketét a nyári kánikulában és extrém hőségben. Pedig nem feltétlenül a hőség az ellenséget, hogyha jól választod meg a ruházatodat, akkor gyakorlatilag akár észre sem veszed azt, hogy tényleg 35 fok van, vagy akár 40. Hogy milyen anyagokat is érdemes választani, nyilvánvaló mindenkinek az első válasza fülébe a len, és valóban a len az egyik legszuperebb anyag az ilyen nagy hőségre, ami itt nálunk Svédországban minket nem fenyeget, tehát mi azt hordunk, amit akarunk, de Magyarországon azért ez nem teljesen így van. Szóval a len a nyári anyagok királynője, légáteresztő, könnyen kezelhető, szellős, hűsít, minden, amit akarsz. Sokan azért nem szeretik a lent, mert hogy gyűrődik. A lennek ez a lényege, hogy gyűrődik. Ez a természetes textúrája, úgyhogy ha valamilyen len ruhadarabot gyűrött, akkor nem kell emiatt aggodalmaskodnod, ennek így kell lennie. A len az gyűrött, és pont. Úgyhogy nem kell vasalgatnod, meg ilyen vigyázállásban állnod, hogyha len ruhadarabokat viselsz, hadd gyűrődjön és hadd tegye a dolgát, ez a legeslegjobb viselet egész nyáron. A lenből készülhet tényleg minden, bőruha, maxiruha, nadrág, ing, overall, minden formában működik. A pamut is jó választás lehet, de figyelj, hogy ne legyen túlságosan vastag, vagy túlságosan elasztikus, mert akkor már nem szellőzik úgy. A muszlin pamut vagy a pamutvászon tökéletes választás, nagyon szép textúrák, nagyon jól szellőzik, könnyű, puha, légáteresztő, úgyhogy ez is egy remek textilválasztás. A viszkóz az egy növényi eredetű, kicsit ilyen sejmes hatású anyag, és szintén egy ilyen nagyon klassz, lebegő, áramló hatású textília. Mozog, áramlik, nem tapad rád, feltéve, hogyha jól van szabva. Szuper választás mintás nyári ruhákhoz, maxi ruhákhoz, szerintem ez is egy nagyon-nagyon jól kihasználható textília. Bambusz stencel modál, ezt nem az idegen szavak szótárából szedtem ki, hanem ezek kicsit extra természetes hatású
kicsit különlegesebb anyagok, ha valami extra puhára és fenntarthatóra vágynál. Mindhárom természetes, nagyon kényelmes és nagyon jó az hőszabályozó képességük. Elvezeti az izzadságot, de mégsem nézel ki úgy, mint hogyha két ilyen sörös korsót öntöttek volna a hónod alá. Amit nyáron érdemes elkerülni: poliészter, nejlon, akril, ezek nem lélegeznek ezek az anyagok, és hogyha egyszer beleizzadtál bennük, akkor véged. Egy műszálas ruha nyáron tényleg olyan, mint egy ilyen szaunazsák. Semmi baj ezekkel a műszálas anyagokkal egyébként, tehát én magam is hordok műszálas ruhákat. Itt most kifejezetten a nyári kánikuláról beszélünk, amikor már tényleg nem tudod, hogy mit csinálj, mert csak izzadsz és izzadsz, és lehet, hogy pont a ruha a probléma ebben az esetben. Az is nagyon fontos, hogy milyen színeket viselünk. Hát azt már tudjuk, hogy a fekete nem ördögtől való, de hát nyilvánvalóan azért a feketénél vannak jobb választások. A világos színek a lehető legjobb választás, hát ez nagyon nehéz a sötét színek kedvelőinek, mint amilyen én is vagyok, de nyilván nyári hőségben a világos színek visszaverik a hőt, tehát mindenképpen segítenek abban, hogy a testedet hűvösen tartsuk. A fehér, bézs, krémszín, világoskék, ezek mind visszaverik a napfényt, és nem melegszenek fel annyira. Ezek a színek a lehető legbiztonságosabbak a hőségben, és nyilván a természetes anyagokból ezeket a színeket a legkönnyebb létrehozni. Nagyon fontos, hogy bőszabással párosítsuk, és mindenképpen valamilyen természetes hő áteresztő vagy légáteresztő anyagból válaszd ezeket a darabokat. Ezek a nagyon világos színek akkor mutatnak jól természetesen, hogyha egy kicsit lebarnultál, ha egy kicsit napcsókolta a bőröd, amit egy nagyon megfontolt napozással el lehet érni, de hogyha te sem szereted magadat a napon süttetni, illetve félsz a napfénytől, akkor nyugodtan használj önbarnítókrémet, én magam is ezt teszem, most is ez van rajtam, és ez a lehető legegyszerűbb megoldás, hogy mégiscsak szép színed legyen, de mondjuk védd magad az UV-sugárzástól. De természetesen azért semmi baj a napfénnyel, napfényre szükségünk van, már csak a testünk helyes működéséhez is. Csak módjával. A természetes tónusok is jó választások lehetnek, mint az oliva, a homokszín, a zsája, terrakotta. Ezek nem túl világosak, mégis kevésbé melegszenek fel, és nagyon jól mutatnak természetes anyagokból. A pasztelszínek is remek választás lehet, mert ezeknek nem csak fizikai hűsítő hatása van, hanem egyébként egy ilyen pszichológiai, vizuális hűsítő effektje is van, valószínűleg azért, mert a fagylalt színnel, vagy a fagylalttal kapcsoljuk őket össze, úgyhogy amikor ránézel ezekre a színekre, egyfajta mentális hűsítő hatást is élvezhetsz. Nyilvánvalóan világosabb tónus, kisebb hőelnyelő hatás, és ezek a bő, kicsit lebegős ruhák elképesztően jól néznek ki ezekből a pasztelszínekből, akár mintás is lehet, úgyhogy itt 3 az egyben, a szín, az anyag és a szabás minden egyben tud létrejönni, úgyhogy ezekből nagyon klasszul el lehet készíteni, vagy lehet választani akár maxi szabású kis bő, laza ruhácskákat. Szuperül passzolnak egymáshoz is, úgyhogy akár monokróm szettekkel, vagy tónusos outfittekhez is abszolút ideális. Az előző videóban már beszéltem a különböző szín kombinációkról, úgyhogy ha nem láttad még azt a videót, akkor mindenképp javaslom, hogy nézd meg. 10 extra különleges színkombináció a nyárra, úgyhogy lehet, hogy ezt a 2 videót remekül fogod tudni hasznosítani a nyári gardróbodnak a kialakításában. Na most már megbeszéltük a fazont, az anyagot, a színt, de hát most felteheted magadban azt a kérdést, hogy oké, bő, szellős, lenge, de hát mit csináljak, hogy azért valami formám is legyen ebben a ruhában, hogyan tudunk valamilyen sziluettet kialakítani ezekből a bőszabású ruházatokból. Nem akarunk úgy kinézni, mint egy ilyen elszabadult strandtörölköző, vagy mint a nagymama a kis hálóruhájába. A kulcs az, hogy legyen valami olyan momentum a ruhán, egy olyan mozzanat, ami megszakítja ezt a bőszabást, és visszatereli a figyelmet arra a testrészre, amire te szeretnéd. Én ezekben a bőruhákban is fontosnak tartom, hogy azért a derék legyen valamilyen szinten kiemelve,
semmiképpen se legyen szoros, de legyen látható, hogy hol van a derekad. Az empír szabás, egy kicsit a derekat kiemelő szabás, vagy egy gumírozott derékrész segíthet kiemelni azt, hogy mégiscsak hol van a derekad, hogy ne úgy nézzél ki, mint egy krumplizsák. Egy lazán megkötött öv is jó megoldás lehet, általában ezekhez a bő ruhákhoz adnak saját anyagából övet, legyen lazán megkötve, ne szorítsd el a derekadat, illetve ne egy bőrövet viselj hozzá, hanem tényleg valami kis laza megkötőt, ami engedi a levegőt áramlani. Egy V nyakkivágás, egy oldalslica ruhán, egy félvállas megoldás, valami, ami egy kicsit megtöri ezt a nagyon bő és zsákszerű fazont, ez mindig segít, egyrészt kihozza egy kicsit a nőiességet, illetve ad valamiféle fazont ennek a ruhának. Ezek mind optikailag nyújtanak, ugye a vertikális vonalak, ezek mind optikailag nyújtanak, és ezáltal megnyújtják a sziluettedet. És egy kicsit struktúráltabbá teszik a megjelenést. A másik, hogy amikor ilyen lágyesésű anyagokból választasz ruhát, ezek nem merevek, ezek mozognak, libegnek, lobognak, és ezáltal sokkal jobban követik a formádat, a sziluettedet, tehát nem leszel egy zsák, hanem fogja mutatni az alakodat, ahogy mész benne, ahogy mozogsz benne, azért nem csak így ráül a testedre, nem leszel tömbszerű benne, hanem van egy ilyen finom játékossága, ami azért megmutatja a formáidat. Úgyhogy ezekkel is tudsz játszani, de én szerintem az is jó megoldás, hogy egy bőing, egy bőnadrág, és alatta kigombolt ing, és alatta egy kicsit szűkebb pamuttop, vagy valamilyen természetes anyagból készült kicsit testhez simulóbb top. Szerintem ez is tökéletes megoldás, a levegő tud áramlani, világosabb anyagból választ, természetes anyagból, és így a csinosság is megmarad, de a jó érzés is. Kiegészítőkkel nagyon-nagyon jól lehet vezetni a tekintetet, lehet akár egy hosszú ékszeranyakadban, ami szintén karcsúsít, mondjuk a derekadnál áll meg, így a derekadra viszi a tekintetet, egy kendő a hajban, egy hangsúlyosabb cipő, tehát ami szintén nyújt, és a testednek a két végére viszi a tekintetet, tehát ezekkel is nagyon jól lehet játszani. Akár egy táska, egy ilyen crossbody táska, egy ilyen általvetős táska is tudja formálni az alakodat. Mind remek kiegészítők arra, hogy vezesd a tekintetet, és egy kicsit tudjad alakítani a formát, amit létrehozol az outfitteddel. Szóval a bőruha nem feltétlenül ellenség, a hőségben semmiképpen, csak kicsit meg kell tanulnunk, hogy hogyan bánjunk velük. Bocs, hogy megszakítom ezt a videót, de hát lehet, hogy még nem találkoztunk, még először jársz ezen a csatornán, úgyhogy gyorsan bemutatkozom. Én Virág vagyok, sminkes és stylist, jelenleg Stockholmban élek, itt is dolgozom, és Svédország legnagyobb sminkiskolájának vagyok a vezető sminktanára, amit imádok csinálni, és ezen a csatornán többnyire sminkkel, divattal, stílussal kapcsolatos videókat találhatsz meg, úgyhogy ha érdekelnek ezek a témák, akkor ne is habozz tovább, gyorsan iratkozz fel, nyomd meg azt a kis csengőcskét is, és így nem maradsz le semmilyen klassz új videóról. Előre is köszönöm. Hogy milyen fazont választ, én elsősorban a maxi ruhákat javasolnám, ezek tényleg a legkényelmesebbek, természetesen ne legyen szűk, tehát mindenhol egy kicsit ugye lebegősnek kell lennie, de talán ez a lehető legjobb megoldás, hogyha vastagabb a combod, akkor nyugodtan vásárolhatsz egy kis, ezt az izzadsággátló kenős dezodort, és kend a két combot közé, ez meg fogja akadályozni, vagy meggátolja azt, hogy összedörzsölődjön, és nagyon kidörzsölődjön a combod, mert tudom, hogy sokaknak ezért problémás a ruhák, illetve a bő szoknyák viselése, de ezzel ezt remekül tudod ellensúlyozni. Bő ingek, egy fehér ing, vagy bármilyen ilyen lebegős kis fölső, az nagyon jó, akár ki is gombolhatod, be is gombolhatod, ezek mindenképpen nagyon jó szolgálatot tesznek ebben a nagyon hőségben. Kombinálhatod rövid nadrággal, vagy egy egyenes szárú nadrággal, nem bermudával, és ilyen kis cuppanós nadrággal, egy egyenes szárú nadrággal. Akár fel is hajthatod az ujját, vagy a gallérját, lehet stylingolni, játszani vele egy kicsit, de az biztos, hogy ez akár a leégéstől is megvéd.
Úgyhogy inkább váltsál át valamilyen bőszárú nadrágra, tényleg ilyen pizsamanadrág fazon is jó, de egy palazzo nadrág, vagy bármilyen ilyen bőszárú, lebegő nadrág fazon szerintem tökéletes választás erre a forróságra. Ezeket könnyen tudod kombinálni bármilyen toppal, bármilyen természetes anyagból készült toppal, vagy akár egy len blazerrel is, úgyhogy irodai szethez is tökéletes, de a nyaraláshoz is, úgyhogy ezek nagyon jól kihasználható kis darabok, ezek a bőszárú nadrágok, vagy akár bő szoknyák is, egy maxi szoknya is tökéletes lehet, csak nyilvánvalóan attól függ, hogy mivel kombinálod őket össze. Aki szereti az overallokat, az is működhet, bár nem tudom, hogyan mentek el benne pisilni. Ez mindig egy nagy kérdés az overalloknál, de itt is lehet kapni kifejezetten bőszabású overallokat, amit tényleg csak egy kis laza övvel megkötsz a derekadon, és egy nagyon stílusos megjelenést ad, úgyhogy ez is egy jó megoldás lehet, hogyha neked az előbb említettek nem okoznak problémát. Szóval a kánikulára a megoldás azok a bőszabású, természetes anyagú ruhadarabok. Ne félj tőlük, nem leszel elveszett benne, használd ezeket a kis trükköket, a V-szabás, a slíc, egy kis övecske. A lényeg az, hogy picit struktúráltabbá tedd ezt az outfitet, nem kell feltétlenül rácuppanni az egésznek, csak valamilyen formát alakíts ki vele, akár kiegészítőkkel, akár a szabással. Szóval, hogyha beüt a kánikula, akkor ne azon gondolkozzál, hogy mit vegyél le, hanem azon, hogy mit vegyél föl. És nyugodtan játsz a színekkel, és így sokkal élvezetesebb lesz ez a brutális hősége az aszfalt dzsungelben, Budapesten, vagy bármelyik városban, vagy vidéken is, ezt mindenhol nehéz túlélni, úgyhogy próbáld ki ezeket a kis tippeket, nagyon kíváncsi vagyok, hogy fognak neked beválni. Írd meg, hogy te miket szoktál fölvenni ebben a borzasztó kánikulában, nagyon kíváncsi vagyok. Lehet, hogy neked is van valami jó tipped, vagy ötleted a nőtársaink számára. Szóval segítsük egymást, és mondjuk el egymásnak a trükkjeinket, ezt nagyon megköszönöm, nőtársaink nevében is. Nekem ezek lettek volna a kis tippjeim, trükkjeim, hogyha tetszett, akkor kérlek szépen, hogy nyomj egy lájkot, nekem ez nagyon sokat jelent, nagyon jó visszajelzés, természetesen oszd is meg, mert lehet, hogy másnak is hasznos lehet, más is szenved a kánikulában. Hogyha eddig nem tetted, akkor kérlek, hogy iratkozz fel, mert jobbnál jobb videókkal készülök, amikről nem akarsz lemaradni, ezt garantálom. Nagyon köszönöm, hogy itt voltál velem ma is, találkozunk hamarosan. Sziasztok!